Na. Na és akkor most mitől vagy te olyan boldog tojás? El tudnád nekem ezt mesélni? Mitől? Hát attól, hogy... Na menjünk, megmutatom. Jó. Kíváncsi vagyok egyébként egyelőre. Te honnan jössz? Hát városon lakok. Városi gyerek vagy. Hát városi akkor nem gyerek. csodálom, hogy nem értesz hozzá. Hát de most mit érdekel engem? Bemegyek a boltba, megveszem a tojást. Gondolom minden egyforma, nem? Tehát Hogy is? nem? Hogy lenne már minden egyforma? Hát bizony. Mint két tojás, mi? Hát pontosan, ahogy mondod. Ja. El vagy te tévedve, öregem. Na gyere csak ide. Erre kíváncsi vagyok. Ezt nézd. Rohangálnak. Na ott az anyukám. Szép asszony. Szépen. Apukám is itt van valahol. És ezek itt vannak az udvaron, vagy mi? Ezek itt laknak az udvaron. Ha körbenézel, Aha. Szép, nagy. látsz vagy 2-3 hektár földet. És akkor te itt születtél, vagy? Én itt születtem. Aha. Itt ezen a gyönyörű vidéken. Igen. Vannak, akik vigyáznak rám. És mit eszel? Vagy mit eszel az anyukádnak? Az Én semmit nem eszek. Anyukám, hát nézd meg. Aha. Búzát, árpát, kukoricát. Meg hát sok füvet. Jaj, erre jó az a nagy szabadság. Kérlek szépen. Ez az, amit nem cserélnék el semmiért. Van kedved benézni a testvéreimhez a fészekbe? Szívesen megnézem. Régen voltam már náluk. Ja, Menjünk, nézzük meg, hogy vannak. Megnézem. Nagyon érdekes dolgot úgy láttam. Ezt kell leszedni, ha? Igen. Hú, akkor most bemegyünk a... Kutyákra vigyázz. Maradtok. Ej, bejött. Kökény. Ez besurrant közbe. Ja. Ajjaj, ezt vissza kell hívni.